Van nekünk egy fodrászokat bemutató sorozatunk. Hogyha emlékeznek, elsőként Skovrán Tünde színművésznő mutatta be nálunk látványos hajvágó tehetségét. Nemrég Kis Zoltánt is megismerhették, aki igencsak bravúrosan bánik az ollóval. Ma a sepsiszentgyörgyi származású Baksay Emőkén a sor. Lássuk előbb, mit mutat be nekünk, majd őt várom ide a stúdióban. Simítani szoktál? Minden héten? Mosás után? Hab után? Nagyon felugrik azt, és sokan azt gondolják, hogy van tudod az a hullámdaje, a szép buklák, de ha már annyira szereted a hullámot, csinálok bele egy pár hullámot, jó? Én arra gondoltam, hogy egy lezserebb rendezést csinálunk neked, itt befonom, kb. Idáig fordul csak egy picit, így, de szoros fonással. Akkor ezt a feledet begöndörítem, mert mondtad, hogy szereted, ha göndör a hajad. Jó lesz? A mosásnál észrevettem, hogy nagyon száraz a hajad, és azért szárítottalak meg körkefével, hogy lásd, hogy mennyire kisimon fog meg, hogy nem olyan száraz. Érzed? És mondtad, hogy csak balzsamot használsz. Attól a perctől elkezdve, hogy megfestetted a hajat, muszáj valami hidratáló maszkot használj, mert a balzsam csak abban segít, hogy kimontsad a hajat, tehát nem hidratál egyáltalán. Picit így. Esetleg valami olajokat szoktál használni? Van a ricinus olaj, az argánolaj, amik nagyon jó. És hogyha mész valamilyen eseményre, inkább milyen hajakat szeretsz? Sima. Hát ma esetleg, ha tud jönni, vagy ma nem jó. Hajvasalás előtt szoktál valami védőszert használni? Amit tettem én neked szárítás előtt, az a hő ellen van, és hidratálószer is. Tudod, a hajvasaló azért 200 fokon eléggé káros a hajra, és kiméli, hogyha valamilyen szereket használsz. Az a helyzet, hogy ti otthon ugye csak a végeit, az legyen sima, és elől ma azt lássátok. És elég, hogyha egyszer áthúzod. Most azt tudod, hogy annyi mindent ki lehet hozni hajból, és sokan úgy, én szerintem, sajnos, úgy nem ragadnak annál. Nekem sima haj kell, kész sima haj. Vagy göndörhajam van, simíts ki. Pedig a göndörhajból például egy ilyen frizura, hogy csinálnám ilyen zsinorokat bele, és érdekesen. És rendezette. Na, tehát van a tincsed. És elől általában úgy áll jól, és mindenki úgy szeretni, tudod, mint a filmekben, lezsergsz kifelé. Megfogod a tincset, és a hajvasalót általában itt tartod a kezedben. És így elfogod. Beleteszed, és egyet fordítasz kifelé. Megfogod a tincsedet, és lassan hozod be. És vigyázzol, hogy itt legyen úgy kézből szépen kifésülött. És elhúzod. De a végén persze egy kicsit kivontod.
pedig te is, ha nézed magad tükörbe, tehát nem mész ilyen közel, mert csak erre koncentrálsz. Kicsit, ha hátrább áll, sokkal jobban látod. Az a lényeg, hogy neked megvan a frizurád, de nem mindegy, hogy hordod. Tehát öltözettel mindennel, hogy lássad, hogy jobban talál. És hogy lássad, hogy hátul hogy rendeződött el. Fordulj egy picit, de csak a fejedbe. És hogyha például ez a délelőtti frizurád, és este mennél egy buliba, csak is felfogod az egészet. Látod? És megvan egy bulis frizurád. A hajlakot mindig, tehát nem közelről fújjuk, mert hogyha én közelről fújom, ide fújok csak. Tetszik? Nagyon szívesen. Hogy szeretnéd? Hát oldalt legyen rövid, és a felül pedig hagyjuk meg nagyra. A hosszát itt kb. Akarod tartani? És itt mennyire legyen rövid? Hát jöhetünk olyan 6-osra. Így van. Esetre vannak ezek a tehát direkt férfiaknak sampon. És azokon is van olyan, amelyikben van keratin. A keratin a legjobb a száraz brontos hajra. Nem kabarátni sampon, nem igazán. Nem, mert lehet bekorpásodik a hajad tőle, és nem a megfelelő szerrel kezeled a saját hajtípusodat. A hajszárítón kívül valami segédeszközt még használ? Hogy veszítsél ebből a drótos hatásból, hogyha nincsen otthon hajkeféd, ilyen kefére gondolok, akkor egy fésűvel is lehet. Jobbra-balra fésülgeted, segít. És itt a javallat, hát én időközben kint javallat, mint most olyan helyet. Úgy gondolod, hogy te rövid hajra. A mosás. Hogyha naponta mosod, elég, hogyha egyszer samponozod. De hogyha például gélt használsz, vagy sok hajlakot, ami terheli a hajat, akkor naponta ajánlod, hogy megmossad. Tehát abba az irányba akarod, igaz? Akkor abba az irányba szárítod. Tehát tényleg, ha nincsen kefét, fésűvel is meg tudod csinálni. És hogyha akarsz adni egy kis volumot, akkor vissza, tehát így ahogy van felfésült, egy visszanyomod. Tehát felfésült, és le, már egyből látod, megvan az a... Hozom a tükröt, hogy nézd meg hátul is. Megfordítlak, és te megfogod a tükröt, és úgy, ahogy jobban látod magad. Jó lesz? Szépen. Nagyon szíves.
Kedves nézőink, és már is itt van mellettem, hát az imént látott, én azt mondom, aranykezű fodrásznő, Baksay Emőke, szervusz! Szervusz, Judit! Emőke, azt mondd el nekem, hogy hogyan lesz egy sepsiszentgyörgyi lányból, akiről azt tudtuk, hogy egyetemre jár Kolozsváron, fodrásznő. Hát ez így igaz, egyetemre is jártam, álmaimat szerettem volna valóra váltani, és több lehetőséget láttam itt Kolozsváron. Felkerültem, mint egyetemista, bekerültem a Bulgakovban dolgozni, ott megismertem egy bizonyos személyt, akinek köszönök mindent, és így elkerültem a fodrászszalomba. De beleszerettél a fodrászkodásba, vagy éreztél tehetséget magadban ez iránt régebben is, vagy egyik percről a másikra történt, ahogy mondod? Jaj, nem. 14 éves korom óta az álmom volt, csak mivel Sepsiszentgyörgyön nem volt lehetőségem ezt tovább tanulni, így otthonilag gyakoroltam a szakmát. És képes voltál csapott-papott egyetemet hagyni, és belevetetted magad a fodrászkodás titkaiba. Elkezdtél tanulni, gondolom. Igen. Inaskodtál, úgymond. Inaskodtam, tanultam, majd ahogy befejeztem a kurzust, mint diplomás szakember kezdtem dolgozni, továbbképzőkre jártam, hogy minél jobban fejleszthessem önmagam, és hál' Istennek most már többé-kevésbé sikeres fodrásznak nevezhetem magam. Nekem nagyon tetszenek ezek az életutak, hogy indul egy egyetemmel, és akkor hirtelen az ember csak rájön, hogy mi az élete álma, vagy mit szeretne csinálni. Érdekes. Emőke, az imént láttunk, az iménti bejátszásban egy rendezést, ugye? És egy hajvágást. Igen. Na, beszéljünk előbb a lányokról. Mi ma a trend? Mit kérnek a mai lányok? Illetve ők kérik ezeket a frizurákat, vagy ti javasoljátok, ajánljátok, megmondjátok, hogy mi az, ami illik hozzá, mi az, ami nem? Hogy történik? Mesélj erről. Tehát sok kliens úgy ül be a székünkbe, hogy csinálj, amit te gondolsz. Tehát ez nem úgy megy, mi úgy általában meg kell tudjuk, hogy az a kliens milyen életkörülmények között él, hol dolgozik, szakmája, mert nem csinálhatok neki például olyan frizurát, mert én az enyémet szeretem, akkor neked is, Judit, megcsinálom ezt a frizurát, nem megy. És a televízióban mondjuk nem ülhetnék be ezzel Hát igen. Tetszik, félreértés ne essék. Tehát mindenkinek az a trend, amivel ő jól érzi magát. Nincs egy kimondott trend, hogy most neked piros hajad kell legyen, mert mindenkinek piros haja van. A trend minél természetesebb legyen, a hullámok, színek, akármi. Tehát mindent szabad, amit csak az ember kíván? Tehát nincs egy olyan, hogy most a hullámos hajadivat, vagy a kivassalt hajdivat, vagy a rövid haj, megvannak vagy a a hosszú divatok, haj. tehát megvan, hogy a hosszú haj. De hosszú hajban most a hullámok, a fonás, ezek inkább divatok. De lehet, hogy a te fizionómiádhoz nem megy a kivassalt vagy hullámos haj. Meg kell kap te is a harmóniát a haj és magad között. Különbség a fiatalabb kliensek, középkorú, idősebbek között, vagy akár hasonló frizurát is tudsz ajánlani? Hasonló frizurákat is ajánlhatunk, de például egy fiatalabbnak a lezser hullámok jobban állnak, idősebb korosztálynak meg inkább ajánlanám a göndörfürtöket. Te nagyon gyakran jársz Bukarestbe mindenféle kurzusra. Igen, ez így igaz. Na, arról mesélj. Hát én magamat szeretném mindig fejleszteni, jönnek a kliensek és kérdezik, te még mindig kell tanulni? Igen, mindig kell tanulni ebbe a szakmába. Most is tanulunk, folyamatosan, a múlt héten is egy hetes szemináriumon vettem részt, hosszú haj. Inkább a hosszú hajra összpontosítunk, ugye jön a nyár, ballagások, esküvők. Azért járunk, hogy minél újabb stílust és frizurákat tudjunk felmutatni klienseinknek. Mi Bukarestben a menő? Tehát most már árult el végre az idei nyári trendet. Göndör, hullámos haj, laza? A lazaság. Ez dominál, a laza, természetes frizura. Már nem a beállított, agyontupírozott frizurák a divatok. Annak már az ideje egy kicsit elmúlt. Minél természetesebb, annál szebb. És erre fogékony az idősebb korosztály is? Hát ebben lehetne vitázni, de elég fogékony mindenki. Megértik az emberek, hogy tényleg nekem az áll jól, hogy lezserebb legyen, és nem kell arra ügyeljek, leülök egy asztalhoz, fixen ülök, hogy nehogy a frizurámat elrontsam. Emőke, beszéljünk a te frizurádról, és innen fogunk átvezetni a fiú frizurákra, jó? Tehát Jó. Én nem értek hozzá, én csak azt látom, hogy neked egy nagyon divatos, nagyon fiús frizurád van. Mi ez a frizura? Fiúknál látom ezt.
Hát lehet, hogy kicsikorom óta bennem maradt az, hogy én mindig rövid hajat szerettem volna. 14 éves koromig hosszú hajam volt. Nem engedték, hogy levágasd a hajad? Gyönyörű, szép, hosszú hajad volt. Meg Biztos, van- anyuka nem elnézést. engedte. Van 2 lánytestvérem, mindig hosszú hajunk volt, be kellett vonni, kellett bügyöríteni, göndöríteni. Tehát az a stílus is, ami volt az én gyermekkoromban, teljesen áthozódott mostanra. Nem szerettem a fonást, most imádom. A hajam meg rövid, mert álmaimat ezzel is valóra váltottam, és sőt, azért próbálok mindig más frizurákat csinálni, hogy többet tudjak mutatni klienseimnek, hogy lássák, hogy Lássák, hogy mit tudsz és hogy milyen. Beszéljünk a hajvágásról is, amit az iménti bejátszásban láthattunk. Ott egy fiatal embert nyírtál gyakorlatilag. Nagyon hasonló frizurára, mint ami a tied. Mi ez? ez az új trend. Nagyon rövid legyen oldalt, és átmenet, tehát nem olyan átmenetekről beszélünk, hogy vonalak látszódjanak, a kifinomított vonalak, a majdnem teljesen kopaszból megyünk a nagyon hosszú fele. És nagyon sok időt igényel olyan személyeknek, akik nem nagyon szoktak például foglalkozni a hajukkal. Mivel nem be kell értem. állítani, keféből szárítás, most már nem úgy van, hogy a fiú kijön a tus alól, és hamar megszárítja a haját, kefe, fésű, hajlak, haj. Jézus már egy férfi erre képes? Tehát az a frizura nem olyan, hogy levágod, és akkor azt egy picit megborzolja és működik? Azzal neki reggel foglalkoznia kell? Igen. És vannak, akik foglalkoznak is, és én ennek nagyon örülök. Emőke, mi lehet egy fodrásznő álma? Tehát neked rengeteg kliensed van, szeretnek, jönnek hozzád, felkeresnek. Te hogy érzed? Számodra mi az, amit el szeretnél érni? Nekem a legnagyobb öröm, mikor a kliens olyan boldogan megy ki a szalomból, hogy látom rajta, hogy ragyog az örömtől, mert mivel, hogyha egy nő a tükörben néz, és látja, hogy szép a frizurája, magabiztosabb lesz, és tehát mikor szembenéz vele valaki, az a belső öröm sugárzik belőle. Egy picit még visszatérek, és aztán zárunk. A lazasságot hogy lehet elérni? Hogy lehet elérni a hajban a könnyedséget, hogy ne azok a merev fürtök köszönjenek vissza rád? Tehát egyszerűen... Hogyha ma az idei trendről beszélünk. Egyszerűen a kliens is, hogyha otthon szeretné elrendezni a haját, begöndöríti hullámosítóval a haját, és azután nyugodtan tegye bele a kezét, borzolja össze, nem kell túlságosan, Túlzásba vinni a hajhab használatát és szerek használatát. Tehát bátran próbálkozhatsz otthon is, egyedül, csak egy kis merészség kell hozzá, és Merészség kell, lazasság. mert az a göndörfürt, amit te a hajvasalóval begöndörítettél, az úgyis úgy marad, ha kibontod akkor is. És merjünk borzolni. Nyugodtan. Emőke, és akkor visszatérve arra, hogy megkérdeztem, mi lehet egy fodrásznő álma, de gondolom egy saját szalon is. Az sem utolsó szempont. Nem utolsó szempont, de én egyelőre itt ebben a szalomban szeretnék magasra jutni, és elérni azt, hogy csak elégedett kliensek menjenek ki a szalomból, és a szalon hírneve messze-messze földre elszálljon.